Előző videóban már megmutattam a robotporszívó kicsomagolását és beüzemelését, most pedig nézzük meg munka közben a kozmetikában. Már az indításnál látszik, hogy a robot először feltölti magát vízzel a dokkolóállomásból, így mindig friss vízzel kezdi a felmosást. Ami számomra igazán érdekes ebben a robotban, hogy a felmosás nem csak egy sima törlés. A mopok körkörös mozgással forognak, így a robot ténylegesen súrolja a padlót, nem csak végighúz egy nedves kendőt rajta. Egy kutya kozmetikában ez különösen fontos, mert a szőr, a mancsnyomok és a mindennapi kosz sokszor jobban letapad a padlóra. Itt viszont látszik, hogy a forgó mopok szépen dolgoznak rajta. Közben a robot navigál a helyiségben, kikerüli az akadályokat és rendszerben halad végig a területen, így nem maradnak ki részek. Természetesen közben porszívózni is tud, és a kefék összegyűjtik a szőrt és a port, ami egy kutyás környezetben elég nagy segítség. A karbantartása is egészen egyszerű, a keféket könnyen ki lehet venni és megtisztítani, így a hosszabb szőrszálakat is gyorsan el lehet távolítani. A munka végeztével pedig a robot visszatér a dokkolóállomására, ahol a mopokat ki is mossa, majd meg is szárítja őket. És itt látszik majd igazán, mennyi kosz szedett össze a padlóról, ugyanis a dokkoló külön tartályba gyűjti a koszos vizet, amit a mopokról lemar. Egy ilyen helyen, ahol nap mint nap rengeteg szőr és kosz keletkezik, ez elég látványos különbséget tud jelenteni.